Sziasztok! Én Sziszi vagyok, és ez itt a Hungarian with Sissi podcast magyarul tanulóknak. Ma egy kedves vendégünk is lesz, Csilla, aki szintén magyar, mint idegen nyelvtanár, és a Plain Hungarian megalkotója. Megtaláljátok Instagramon és Facebookon. Nemrég indított podcastot is, ahol főleg kezdőknek készít epizódokat A1-es, A2-es szinten. Minden oldalát belinkelem, és a leírásban megtaláljátok. A mai epizód témaötletét pedig köszönöm szépen Rafaelnek, egy kedves Patreon tagomnak. Az volt Rafael kérése, hogy készítsek egy epizódot az Alföldről, és küldött nekem sok kérdést. Amikor megláttam, hogy Alföld, akkor azonnal Csilla jutott eszembe, és tudtam, hogy tökéletes vendég lesz. Na de mielőtt elkezdenénk, szeretném megköszönni a Patreon tagok támogatását, és sok-sok szeretettel üdvözlöm az új tagokat is, akik név szerint Stacy, Stephanie, Anna, Tugoldur és Mara. És külön köszönet és hála Rafaelnek, a podcast legnagyobb támogatójának. This podcast was made possible thanks to our Patreon community. By joining us, you can access the podcast transcripts and other materials and services for improving your Hungarian. If you want to join us, go to patreon.com/HungarianWithSissi. Szia Csilla, köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívást. Szia Sziszi, köszi a meghívást. Először mesélj egy kicsit arról, hogy merre felé laksz. Gondolom, hogy ez ihlette a Plain Hungarian nevet is. Igen, én Magyarországon az Alföldön élek, pontosabban a Kiskunságban, a Kiskunsági Nemzeti Park területén, és ezért Plain Hungarian az Instagram oldalam neve, utalva arra, hogy Alföld. Na, tök jó. És akkor most az Alföldről fogunk beszélgetni, de azért az elég nagy, kb. 50 000 négyzetkilométernyi terület, úgyhogy Csilla, nyugodtan mesélj többet a személyes élményeidről, amiről van tapasztalatod, helyekről, ahol jártál már. Az Instagramodon úgy láttam, hogy elég sokat szoktál a természetben lenni, úgyhogy az első kérdésem az lenne, hogy hol vannak jó kirándulóhelyek, szerinted hova érdemes elmenni? Az Alföldön főleg túraútvonalak vannak, ezek közül a leghíresebb szerintem az alföldi kék túra. Nagyon érdemes szerintem elmenni a Hortobágyra azoknak, akiket érdekel a természet, mert itt meg lehet nézni például a madárvonulást, vannak halastavak, van itt egy madárkórház, van kisvasút, és nyáron szoktak csillagnéző túrákat is tartani, és ami szerintem a legizgibb program itt a Hortobágyon, az a tavaszi kihajtás, ahol azt lehet megnézni, hogy tavasszal a juhokat és a marhákat újra kihajtják a legelőre. Ópusztaszerre is nagyon jó szerintem elmenni, erről később majd még fogok szerintem mesélni, és aki pedig a növényeket szereti, azoknak a Vácrátúrti botanikus kertet tudom ajánlani, a Szarvasi arborétumot, aki pedig a magyar történelemről szeretne tanulni, azoknak Bugacra érdemes elmenni, és nagyon sok termálfürdő van Magyarországon, és ide is nagyon jó lehet elmenni azoknak, akik szeretik az ilyesmit. Tök jó, köszi szépen ezt a sok ajánlót. Ezek közül nem voltam túl sok helyen, de a Hortobágy volt a kedvencem, voltam a Madárparkban évekkel ezelőtt, talán 10-15 évvel ezelőtt, vagy Madárkórházban, és csodálatos volt tényleg. És az a csend, ami ott van Hortobágyon. Na majd gyere el hozzánk a Kiskunságba. Ott nagyobb a csend? Azt nem mondanám, hogy nagyobb a csend, de ezt már nagyon jól ismerem, és nagyon izgi helyeket tudnék neked mutatni. Tudok olyan helyeket például, hogy hol költenek a madarak, szoktam minden tavasszal találni kis őszgidákat az anyjukkal, úgyhogy szerintem ezek tök izgi dolgok. Tényleg nagyon, és én elég tipikus pesti lány vagyok, úgyhogy nem igazán volt a része az életemnek, vagy a gyerekkoromnak, felnőtt életemnek az, hogy ilyen dolgokat csináltam, mert fővárosban nőttem fel, és tényleg óriási csoda ilyeneket látni, és a Madárkórházat én is nagyon ajánlom mindenkinek. Óriási élmény volt.
Aztán egyébként Csillának van egy másik aktív Instagram oldala a tanítós oldalán kívül, aminek Földbarát a neve, és ott érdekes infókat oszt meg növényekről és állatokról. Én úgy látom, hogy ez a napi, vagy legalábbis a heti rutinod része, hogy növényeket keresel és állatokat figyelsz meg. Milyen érdekes növények, virágok, állatok vannak felétek? Erről tudnál egy kicsit mesélni? Húha, ez nagyon nagy kérdés, mert nagyon sok minden van itt a Kiskunságban. Növények közül szerintem a nőszirmok azok, amik a legizgalmasabbak. Nagyon sokféle nőszirom van, vannak az egészen picitől az egészen nagyméretű nőszirmokig. Állatok közül a túzok szerintem az, amit nagyon sok magyar ismer. Ez Európa legnagyobb röpképes madara, és itt él a rákosi vipera is, az én személyes kedvencem. Mi más? Puskázok egy kicsit. Nyugodtan. És nagyon sok vad orchidea is nő itt a Kiskunságban, és az a furcsa, hogy a kertünkben is nő egy orchidea, aminek az a neve, hogy pókbangó. Ez egy védett növény, azt jelenti, hogy nagyon kevés helyen él, és kevés van belőle, úgyhogy én nagyon örülök, hogy a mi kertünkben is van. Hát ez nagyon menő. És erről a viperás dologról mesélnél még egy kicsit? Szerintem ez nem annyira tipikus, hogy az emberek különösebben izgatottak lesznek a kígyókkal kapcsolatban. Honnan jött neked ez az érdeklődés? Igen, a viperákat általában nem szokták szeretni az emberek, meg úgy egyáltalán a kígyókat, siklókat, és ezzel én is így voltam. 10 évvel ezelőtt kezdett ez megváltozni, amikor megismerkedtem a barátommal, aki biológus és kígyókkal foglalkozik, és néhány év után elkezdtem vele elmenni túrákra, ahol ők kígyókat kerestek, és ezeken a túrákon ismertem meg igazából ezeket a kígyókat, és ahogy többet tanultam róluk, meg ahogy láttam őket élőben, láttam, hogy igazából nagyon szép állatok, és hogy nem annyira veszélyesek. Persze puszta kézzel nem szabad őket megfogni, de kesztyűben igen, és nagyon izgalmas, amikor nagyon sokat kint vagyok a természetben, és keresem ezeket a kígyókat. Szerintem nekem ez a legjobb része, kint lenni a természetben. Hát ahogy mesélsz róla, ilyen lelkesedéssel, még a végén lehet, hogy nekem is meghozod a kedvem, de nem biztos, legalábbis a Ha, viperákhoz. ha eljössz a Kiskunságba, fogsz látni, mert mutatok. Jó. De egyébként ez így Amúgy nagyon gyakori, lehet látni nem, őket, ha kirándulsz, vagy keresni kell, tudni kell, hogy hol vannak. brutálisan nehéz találni. Mi, akik tudjuk, hogy hol vannak, hogy mikor szeretnek elől lenni, hogy mikor kell őket keresni, így is 5 napig kell sétálni ahhoz, hogy egyet találjunk. Annyira ritka, Jó, és ezért azért. veszélyeztetett is. És az a baj, hogyha kihal a rákosi vipera, akkor szinte az egész faj el fog tűnni, már nagyon kevés helyen él. Uh-huh. Hát ez szomorú hír. De az talán jó hír a kirándulóknak, hogy akkor ettől nem kell félni. Nem, ettől nem kell félni, mert szinte 0% az esély annak, hogy az ember találkozik vele. Egyrészt azért, mert rejtőzködő életmódot folytat, másrészt azért, mert olyan helyeken él, ahova a túrázók nem szoktak menni, másrészt tényleg nagyon tudni kell azt a helyet, hogy ő hol van, hogy mikor van, és még ha ott is van, akkor is inkább elbújik, mint hogy az ember elé, mint hogy megmutassa magát. Uh-huh. Persze. Na, menjünk tovább. Akkor Rafaelnek volt egy olyan kérdése is, hogy vannak-e hegyek az Alföldön, vagy egy nagy síkság-e az egész? Hát a legtöbb külföldi szerint ugye Magyarországon egyáltalán nincsenek hegyek, és a Kékes sem számít nekik annak. Az Alföldön pedig inkább maximum dombok vannak. Kíváncsiságban rákerestem az interneten, hogy milyen szintkülönbségek vannak az Alföldön, és annyira aranyos volt, találtam egy olyan cikket, ami arról szól, hogy hol lehet szánkózni az Alföldön, már ha van hó. Te szánkoztál már az Alföldön? Azt akartam mondani, hogy igen, de rájöttem, hogy ahol én éltem kiskoromban, az már nem az Alföldhöz tartozik.
Szóval nem szánkóztam az Alföldön, de Debrecenben tudom, hogy vannak ilyen szánkódombok, amiket mesterségesen építettek, és ott például szánkóztak a gyerekek, de az nem hiszem, hogy számít. És Tehát felétek vannak dombosabb részek, vagy főleg síkság az egész? én is úgy érzem, hogy az egész Alföld egy nagy síkság, de itt felénk a Kiskunságban vannak dombok, ezt amúgy homokbuckának hívják, de szerintem egyszerűbb domboknak nevezni őket, és az a vicces, hogy ezeknek a domboknak az a neve, hogy hegy. Azért, mert nem 73 méter magas, hanem 100 méter magas, és vicces, hogy milyen neveket kaptak ezek a dombok. Az egyiknek például az a neve, hogy Zomborhegy, arról kapta a nevét, hogy egy Zombor nevű pásztorkutyát temettek el ott, és van még két hasonló, a Koporsóhegy és az Avarhegy, ezeket temetkezésre használták, és van még kettő domb, ami pedig az alakjáról kapta a nevét, az egyiknek az a neve, hogy Kettős hegy, mert két ilyen kis domb van egymás mellett, a másiknak pedig az a neve, hogy Hosszú hegy, azért, mert ilyen hosszúkás alakú. Szóval ezek csak dombok, de hegynek hívják őket. De érdekes, köszi, hogy ezt megosztottad. Jártál is ezeken a helyeken, vagy néhányon? Vagy csak... Igen, a Kettős hegyhez és a Hosszú hegyhez ki is tudok biciklizni, Ah, és amúgy az az érdekes, hogyha fölmegyek ezekre a dombokra, akkor azért tényleg van egy nagyon pici szintkülönbség, és ilyenkor szoktam megfigyelni azt, hogy hol vannak az őzek, nyulak, és akkor csendben oda szoktam menni, és nem mindig vesznek észre. de jó, hát ez nagyon izgalmas. És az Alföld földrajzáról még egy kérdésem lenne, hogy milyen nagy folyók vannak az Alföldön, mennyire lehet bennük úszni, vannak-e kialakított strandok, és te úsztál már folyóban? Itt az Alföldön két nagy folyó van, a Tisza és a Duna, ezek a legnagyobbak, de vannak ezeknek mellékfolyóik. Én még csak a Dunában voltam, nem tudom miért nem mentem a Tiszába, gyerekkoromban szerintem nem volt, valahogy nem volt szokásunk, hogy elmenjünk így folyópartra, de barátommal minden évben el szoktunk menni a Dunapartra. Több helyen vannak kialakítva strandok, van ingyenes is, fizetős is, szóval voltam már a Dunában többször, de amúgy nem tudok úszni, Ajaj. úgyhogy még nem úsztam egyik folyóban sem. Annyit szoktunk csinálni, hogy elmegyünk a Dunapartra a két kutyánkkal, és ott sátrazunk, meg egy kicsit pancsolok a vízben, meg pihenünk, könyvet olvasok, ilyesmi. Viszont amit még nagyon szeretek, bár ez nem folyó, hanem tó, az a Vadkerti tó, Soltvatkert nevű városnál van, és azért nagyon jó az a tó, mert itt mindenki megtalálja a kedvére való elfoglaltságot, mert itt lehet strandolni, van külön kutyás strand, van gyerekeknek való rész, és horgászni is lehet. Úgyhogy nekem ez az egyik kedvencem. És ami még nagyon tetszik, az a Kis-Duna. Ráckevénél voltam a Kis-Dunán, és csak nagyon jó volt ott lenni a természetben, nézni a vizet meg a madarakat, de sokan szoktak ott kajakozni is. De jó, fú, most ettől egy csomó gyerekkori emlékem visszajött, mert Soltvatkertre jártam nagyon sokat. Nem is tudom, mi volt ez, napközis tábor, ilyen nyári tábor volt gyerekeknek, és oda nagyon sokat mentünk, és tök szép emlékeim vannak onnan. És mennyire tiszta a Duna vize egyébként, szerinted? Én egyelőre nem találkoztam olyan hellyel, ahol nekem ne lett volna megfelelően tiszta, úgyhogy szerintem tiszta. Tehát nem láttam azt, hogy tele lenne szeméttel, vagy ilyesmi. Ami viszont nagyon szörnyű, annyi szúnyog van, hogy alig lehet túlélni. Hát ezt elhiszem vízparton, nyáron. Szúnyogírtó nélkül esélytelen, de néha még azzal is. Igen. Na, térjünk át egy kicsit az építészetre. Milyen híres szép épületeket lehet érdemes megnézni? Mit ajánlanál? Én főleg Debrecenről és Kecskemétről tudok beszélni, mert sokáig éltem Debrecenben, most pedig Kecskemét az a város, ami legközelebb van hozzám.
Debrecenben a nagy templom az szerintem kihagyhatatlan, meg persze a kis templom is, amit amúgy, ha jól tudom, ez az, amelyiket Csonka templomnak is szoktak hívni. Nagyon szép a református kollégium, a Városháza és az Aranybika hotelnek az épülete, ez mind Debrecenben van, és a kedvencem az egyetem főépülete. Kecskeméten a Cifrapalota az, ami a leghíresebb és legszebb, és párszor voltam Szegeden is, mert a barátom szegedi. Itt a Fogadalmi templom, vagy más néven a Dóm, az, ami ilyen nagyon szép, és ha jól tudom, talán a második legnagyobb templom Magyarországon, és a Rökkpalota. Hortobágyon a 9 lyukú hidat érdemes megnézni, és a Gyulai várba is szerintem mindenképp el kell menni, és vannak nagyon szép kastélyok is Magyarországon, az egyik például Szabadkígyóson van, a másik pedig Tiszadobon, de van több ezeken kívül. Akkor Debrecenben sokat jártál már egyébként? Igen, szerintem magyar városok közül talán azt tudom mondani, hogy Debrecent ismerem a legjobban, de Pécs a kedvenc városom. Igen. Köszi a sok hasznos infót és ajánlót. Tudsz ajánlani esetleg még emlékházat vagy múzeumot? Igen, a barátommal most az az új szokásunk, hogy a kecskeméti múzeumokat fedezzük fel, és eddig a legnagyobb kedvencem az a hangszergyűjtemény volt Kecskeméten, ami nekem azért volt különleges, mert nem egy tipikus múzeum volt, hogy csak így megnézzük a dolgokat, hanem ki is lehetett őket próbálni. Voltak magyar népi hangszerek, klasszikus hangszerek és kísérleti hangszerek is, és a legérdekesebb hangszer az az volt, amit horrorfilm készítéshez használtak, ilyen hangeffektekhez, és ezt is ki lehetett próbálni, és nagyon vicces volt. Úgyhogy ez a kedvencem. Emlékházakat is kérdezted. Kecskeméten a Katona József emlékház található, Kiskunfélegyházán van a Múra Ferenc és a Petőfi Sándor emlékház, és Szatmárcsekén van a Kölcsey Ferenc emlékház. Azt hiszem, ezek a legfontosabbak. Köszi szépen. Amit még mindenképpen szerettem volna kérdezni, hogy szerinted melyik városokat érdemes mindenképpen meglátogatni? Részrehajló leszek. Sokáig éltem Debrecenben, úgyhogy én Debrecent választanám, mert nagyon sok látnivaló van, és közel van más településekhez, ahova szintén érdemes elmenni. Én biztosan azt csinálnám, hogy eljönnék Debrecenbe, onnan át lehet menni Hajdúszoboszlóra, ahol van egy fürdő, onnan el lehet menni Hortobágyra, és hova lehet még elmenni? Nem jut eszembe, hogy hova lehet még elmenni. Nem baj, szerintem már így is még megtervezted az egész Még utazást. Nyíregyházára is lehet elmenni, ahol pedig állatkert van. Ja, igen, tényleg. Na, hát egy egész úti tervet készítettél most végül is az érdeklődőknek. És tudnám még mesélni arról, hogy milyen rendezvények vannak, amiket érdemes lehet megnézni? Debrecen a virágkarneváról híres, Baján szokott lenni halászléfőző fesztivál, Szegeden a szabadtéri játékok és a Szegedi ifjúsági napok az, ami ilyen nagyon híres rendezvény. Szentesen lecsófőző fesztivált szoktak szervezni, Makón nemzetközi hagymafesztivál van, amit bevallom, én sem tudom, hogy mit jelent ez, hogy nemzetközi, és Hajóson van az Orbán napi borünnep, ahol, ahogy láttam, bor, koncertek, gyerekprogramok keverednek, úgyhogy nagyon érdekesen hangzik, itt még én sem voltam. Igen, most hogy így felhoztad, vagy szóba jött az étel téma, még azt akartam megkérdezni, hogy milyen helyi specialitás van, szerinted mit érdemes megkóstolni? Nagyon sok minden van. A gyula és a szegedi kolbász, és a szürke marha gulyást, mert szürke marha csak az Alföldön van, és Kecskeméten barack pálinka,
és Hortobágyon a hortobágyi húsos palacsinta. Az a kedvencem. Örökre. Igen, amikor még ettem tejet és húst, akkor én is nagyon szerettem, úgyhogy ha egy ételt kellene javasolni, mindenképp a hortobágyi húsos palacsintát mondanám. Én is, biztos. Ha még nem kóstoltátok, akkor itt az idő, az biztos. És aztán meg lehet még kóstolni a szegedi és a bolyai halászlevet is, és össze lehet azon veszni, hogy melyik a finomabb. Mert aki szegedi, az azt gondolja, hogy az ő halászleve a jobb, aki bajai, az pedig azt gondolja, hogy hát csak a bajai halászlé a jó. Igen, van ilyen rivalizálás, ezt nem Igen, tudtam. legalábbis akiket én Szegedről és Bajáról ismerek, ők így állnak hozzá. Ez nagyon vicces. És az utolsó kérdésem az lenne, hogy milyen tipikus szuvenírt érdemes venni turistaként? Kalocsáról valamilyen kalocsai mintás dolgot érdemes venni mindenképp, Kiskunhalasról természetesen halasi csipkét, Szegedről és Kalocsáról paprikát, Békés Csabáról csabai kolbászt, Gyuláról gyulai kolbászt, és szerintem Kecskemétről barackpálinkát se felejtsük el. Nagyon-nagyon jó ajánlók. Köszi szépen mindent, hogy ilyen sok mindent megosztottál. Nagyon-nagyon érdekes volt, és szerintem nagyon hasznos lesz a magyarul tanulóknak. Nekem is az volt igazából, úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltál. Sziasztok! Én is köszönöm, sziasztok!